Berit, vad gör du? Leka med mig själv. Killa penguins. Jag är på level 3. Jag är så uttråkad. Kanske skulle vi ha mätt med de där engelska pojkar för middag. Men den blå var snygg, men de andra 3 var dumskallar. Vi behöver mera vatten. Varför måste jag göra allting? Du har drickit det hela igen. Berit? Var är du? Veszett szüzek. Nyugalom. Szerintem nem jönnek. Pedig azt hittem, van esélyünk. Nem beszélnek angolul. Pont azért. Spriccet? Jó, nyomjad. Ha a csajok nem jönnek, kéri valaki a kolbászom? Linda, figyeljen! Hozzá se nyúltam, visszacseréli? Nem. Akkor csomagolja, hogy elmehessek vele. Hé, nem kell parázni. Holnap buli van, oké? Új nap írrad a 4 dögös csődörre. Vagy 2 dögös csődörre és 2... lúzerre. Ja. Tényleg meghúzhatunk egy csajt a buli? Ja, 1000% kész muff kiállítás lesz. Muff kiállítás. Mufforgia! Spike is dughat. Ez az te show! Ez az te show! Jordan atya. Esti program? Megint nem raktál rendet. Tényleg? Mindegy, megdumáljuk, ha felöltöztél. Szerinted jó motorozáshoz? Vagy ez így túl durva? Látni lehet Anya! Igen, látni lehet. Te képzeld, gyors Eddie azt mondta, talán megnősül. Király, a harmadik mostoha apám egy ród lenne. Egyedül vagy? Igen. Megint? Mondhatok valamit? Inkább ne. Ha arra vársz, hogy megismerd a tökéletes lányt, a vége az lesz, hogy... Csak vársz. Kösz, anya. Megjegyeztem. Néha egy rosszabb csaj jobb buli. Nem hallottam.
Meghívtak egyáltalán? Nem mondták, hogy ne jöjjünk. Halljátok? Íme a nőstények párzási hívódala. Oké. Szűzek, figyelem. A magabiztos pasika menők, oké? Ha kell a csaj, mit csinálsz? Magadról beszélsz. Mert azt imádják, oké? Ez tény. Jó, kövessetek. Eljöttök velem Nunafalvára. Tudod, hogy milyen bunkó ez a duma? Ja. Nunafalva. Az ott fekete bikiniben. Csorog a nyálad. Most tanulhatsz, Jamie. Figyelj és tanulj. Mesztelen műugrás! Hello! Üdv. Figyeltelek. Tényleg? Nem akarok rámenős lenni, de... Nincs kedved egy dugáshoz. Tessék? Tudod, egy kis testgyakorlat. Karuállítás, aztán a behatolás. Azt nem sokat szoktál csevegni, mi? Beszélgethetünk is, ha akarsz. Vagy inkább belecsapsz és bevágod. A fene. A te bulid? Nem. Csak nem marihuánát érzek. Nem. Hát akárki szervezte ezt a programot, üzenem neki, hogy vegye lejjebb a hangerőt. Nehogy visszajöjjek. Érted? Ja. Nézz körül, mindenki más dönget. Mi a baj velünk? A feromonok a gond. A telefonok? Feromonok. Hímszexhormonok. A nők megérzik a szagát. Erre jutok ki a kertbe? Nem, vagyis de. Ja, nem. Miért? Szép tetkó, szanszkrit? Azt jelenti örök béke. Naja, a Curryn pincére szerint azt jelenti, hogy rúgj tökön. Kev. Juliana. Nem tudom, hogy mondták-e, de ma nagy mákod van. Mert az én dolgom, hogy a buli legjobb nőjét szórakoztassam. Először is hozott neki egy italt. Mit szeretnél, cica? Egy scotch mistet kérek. Scotch mist? Már hozom is. Van ilyen ital? Azt kitaláltam, hogy megszabaduljak tőle. Mindig ez a csajozós dumája? Nem, azt szokta kérdezni, megmutassa, hogy nyalja meg a szemöldökét. Ne hidd azt, hogy minden rémúszi srác bunkó. Szereztem egy csajt, baromira akarja. Tudja, hogy meg lesz a... minimum. Nyugi, kinyílt! És nyaralni vagy itt, vagy esetleg... Szóval komolyabb stílusra váltottunk. Ha jobb szereted a barmokat, akkor... Nem nyaralni jöttem ide, dolgozom. Úti bejegyzéseket írok egy blogban. Azt a... A nagykékentúl.com, ti halasztós diáknak hívjátok, nálunk nincs erre kifejezés. Ezek szerint halasztottál egy évet, és most utazgatsz. Figyelj, fel kell hívnom a szüleimet, 2 naponta hívom őket, mindig ilyenkor. Kimegyek, jó? Oké, jó. Hozz valamit inni. Oké, jó.
Szuper. Ugye nem tartasz ribancnak? Nem gond, ha bedugom a kezem a... De tudod, hogy mit csinálsz? Ja, miért? A köldökömben van az ujjad. És van, amivel, tudod, védekezhetsz? Van bukós isakom. Ó, értem. Mindjárt szerzek, jó? Nem, csináljunk gyereket, Geri. Fiona? Fiona?Cióka. Szopogatnád a cicim. Kapjuk elő a dákot a kulyókkal. Hé! Azt hittem, hogy te meg én... Szexmániás. Gyere vissza! Be vagyok indulva. Vagy magamnak kell elintéznem. Megint. A nagykékkentúl.com Giuliana blogja. Írj neki. Szia! Jamie vagyok. Vártam rád a bulin, de nem jöttél vissza. Nagyon örülnék. Nagyon jó lenne újra találkozni, és jobban megismerni egymást. Anya! Jött valaki! Árika. 2 A-val, 2 K-val. Aha, igen. A 9-es. Inkább magam viszem fel. Kösz. Jó. Fel a lépcsőn és jobbra. Köszönöm. Tessék! Jamie? Te jó ég! Te vagy itt a Londiner? Nem. Az anyámé a hely. Én csak besegítek. Addig vagyok itt, amíg valaki mást nem találnak. Most olvastam az e-mailedet. Nagyon édes. Farkaséhes vagyok. Nem volt érerőm a bulin, szóval ki kellett mennem a házból, és aztán hívott a főnököm, hogy ezt be kell rakni a blogba, bla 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 bla, mindegy. Ez tök jó, mert úgyis azt szeretném, ha velem lógnál. Ez nem történt meg, jó? Jó. Meg kéne mutatnod a várost. Mit csinálsz délután? Ma délután? Hát...
Akkor viszlát mondjuk 2-kor, jó? Oké? Király. Ne bámészkodjon. Hadd adjak egy jó tanácsot, fiam. Inkább kerüld azt a lányt. Gondoltál már arra, hogy elmenj Rénymuszból? Ja, nagyon sokszor. Nagyon szeretnék világot látni. Utazni. Mi tart vissza? Ez nem olyan egyszerű. Vigyáznom kell az anyámra. Nem tud vigyázni magára? Szétesik a ház, ha én nem vagyok. Így képzeled az életedet? Panziót vezetsz az anyáddal. Tök olyan, mint a Pszichóban. Mi? Nem! Nem. Én gránátalmás kivist kérek. Még valamit tudnod kell Rénymuszról. Attól, hogy ki van írva, még egyáltalán nem biztos, hogy van. És mi az, ami van? Itt általában csak tej. Oké, turmixot kérek. Tessék, a helybájához tartozik. Voltál Amerikában? Látnod kéne. Gyere el velem. Tessék? Gyere el hozzám Amerikába. Tudod, miért volt érdekes a buli antropológiai szempontból? Látszott, milyen mások a brit és az amerikai tinédzserek. Nálunk a kamaszok fel akarják fedezni, hogy kicsodák, míg nálatok főleg... Hányni és dugni akarnak. Pontosan. A haverjaid az ablaknál vannak? Igen. És ha egy srác el akar menni valahová egy csajjal, Rénymuszban, hova mennek? A Megbántiba. És ha kettesben? A Bárnemi erdő. És az ott a kilátóhegy. Feltennék nektek néhány kérdést. Nem láttátok ezt a két fiút? Az Gary? Bajba került? Nem, eltűnt. Egy buliban volt tegnap a hegyen, és nem ment haza, szóval... Ott láttalak téged. A robogója ott van, de a srác eltűnt, szóval... Te is ott voltál tegnap? Én nem. Kitágult pupilla. Ez vagy szerelmes, vagy drogozik. Kabát és nadrág le. Mi? Erre nem kényszerítheti. Mi lesz? A gatyát is. Ehhez nincs joga. Kérlek. Főnök! Azonnal mennünk kell! 2 turista zuhanyozik egy pucér harmadikkal az autómosóban! Már megint? Igen! Most már mennem kell. Ó, tényleg? Igen.
És merre van dolgod? Te visszamész a panzióba? Igen. Az ellenkező irányba megyek. Arra csak az erdő van. Jó, oké, köszi. Megérkezett! Azt hittem, hogy már nem jössz. Úgy volt. Péntek este van. Tudod, ez mit jelent? Hogy holnap szombat? Nem, minden tele csajja. Még korán van. Öcsém! Ki látszik a bugyja? Igen, ribanc csipke szegéllyel. Zsír. Egy nyaralócsaj bármire képes. Korizik, meg ilyenek? Nem, az ágyban. Ilyen szüzik nem tudhatják, igaz? Elszabadulnak otthonról. Végre mindent szabad. Kívül, belül. Hátulról. Köszönöm. Az a kis szépség. Ringmus #1 csajozóképe. Ezt mire alapozod? Mikor ez felpörög, a kis csajszí megkapaszkodna valamibe. Vagy valakibe. Szexuális tanácsadásra gondoltál? De azt csináljam. Oda menj el. Hajrá, Spike tesó! Hello, csajok! Hello! Menj közelebb! Rajta! Hello! Leragadt! Ez micsoda hülye? Te jó vagy! Szállj le rólam, Spike! Lába alázol! Kösz szépen! Gyere, fogd meg a kezem! Pités hányás, ocsmány. Jó lenne itt melózni. Igazi csajmágnes. Én kibekkelem a kukás melót. Mindig is azt akartam csinálni. A bónusz is tök király. Milyen bónusz? A mellény. Miért vonzódnak a nők ezekhez a pasikhoz? Koccanás közben sikíthatnak. Sikíthatnak. Legyünk egy kocsiban. Gyertek már! Gyorsan! Nagyon izgulok az autóban. Szép lassan tolass ki. Ugye tudod, hogy mi a Dodge-em lényege? Lassíts! Hello, hölgyek! Mi ez a bűz? Nem tudom. Kev, tényleg a piteüzemben fogsz melózni? Igen, Jamie, mondtam, a piteüzem kész csajtele. Ki mondta? A pitések. Azt nézd meg, a vöröset, a vörösnő tüzes szerető. Belehalsz a fél percig, nem nyomsz valami csajozós dumát? Ez ösztönös késztetés, érted? Mint egy viszketés, amit vakarsz. A viszketés utána jön. Láttam, kiket szedsz fel. Figyelj! Az új ember van a listámon. Ikrek, érted? Meg én, felcsatolható pöcs a seggemen. Kettőt egyszer. Rúbnya mérlek itt. Smikey! Most elkaplak! Haver, neked hányás szagod van? Na, most nézd meg! Hátul még van egy csomó. Hey, Bruno! Menj el a boltba, hozz még piát! Miért én menjek? Mert te vagy a csicska. Ha egyszer sikerül beverned a Janit, majd nem leszel az. Várj csak, míg kukás leszek. Buknak majd rám a csajok. Ja, rátok meg nem szűzikék. Jó, persze, mint ha te nem lennél az. Netes dugás számít?
Na, ki jött már végre? A jó hír, hogy a hányás kijött. A rossz hír, hogy csupa szar lettél. Juliana, Jamie vagyok. Hol van Juliana? Elment. Mit keres a szobájában? Ehhez van fürdő is. Miért öltözött terroristának? Méhekkel dolgozom. Bzz. Juliana, meglepve láttam, hogy kijelentkeztél. Remélem minden rendben. Jelentkezz. Üdvözlettel, Jamie. Szeretettel, tisztelettel, Jamie. Puszi. Nincs puszi. Smiley. A használt ruhabolt, amit ajánlott, fantasztikus. Vettem ott egy gyönyörű szaténfűzőt. Hát... Ha eszébe jutna még valami... Jó, majd magába rakom. Magában tartom. Magamban tartom. Eszemben. Szia, sajnálom, hogy olyan hirtelen jöttem el. A főnököm azt akarja, hogy más szállást is nézzek meg. Ugranom kell, ha füttyent. Szívás, de ez van. Ez az új címem. Na, gyerte! Most ti! Mit csinálnak? Nem tudom. Nézd, hogy lépked! Állj fel! Engedjen be, vagy kidobom. Megtehetem. Főnök vagyok. Miért ment a faházhoz? Hogy hova? Láttam magát. És mik ezek? Ki maga? Ez nem minden.
Nézze. Ezek csak amikről tudunk. Tessék. Sokat láttam. Amit mások el se hinnének. Nem új dolog. Több ezer éve léteznek. Lükizé, egy görög király. Feljegyezték róla, hogy alakot váltott. Eltűnt minden teliholdkor. Ez Brunoé. Mi dolga vele? Találtam, az erdőben, a faháznál. Nem volt szűz, ugye? Hogy szűz? Igen, szüzet ölnek és esznek. Éjjel, teliholdkor, messziről kiszagolják. Maga is az mi? Mi? Semmi köze hozzá. A zsenge, felhevült hús a kedvenc csemegéjük. Nem szokták fehérköpenyes emberek bezárni? Sumér ötszöget. Azt festettem az ajtóra, hogy elűzzem. Nem félősek, de ha azt látják, tudják, hogy itt vagyunk. Vérfarkast üldöztem egész életemben. Egyet se találtam, de majd meg lesz. Figyelj a szavamra, fiú! Jól figyelj rám, hagyd békén azt a lányt. Ő az. Nyugi csak a kutya. Hello, Tiff. A tesódat keresem. Brunót. Ja, őt? Itthon van? Nincs. Senki se látta már egy hete. Aggódom. Miért? Együtt jártok? Köcsögök vagytok, vagy mi? Nem. Csak a haverom. Ja. Hát Bruno elment. Hova? Azt hiszem Amsterdamba. Vagy Hampsteadbe. Vagy Hammersmithbe. Van olyan, hogy Hammersmith? Nincs. És biztos, hogy elment? Megmondtam el. Jó, hogyha... Leszarom. És? Ki telefonált? Az egyik árus volt. Mert ordítást hallott, mintha egy állat üvöltött volna. Aha. Tudjuk, hogy mi volt az. Tengerparti kefélős buli. Főnök! Biztos egy kutya volt. Nagy kutya lehet. Nézze a fognyomot. Ne szóljunk a helyszínelőknek. Tudósok, akik adják a zsarut. De ez az eljárás, Igen, hogyha ki akarod röhögtetni magadat. Londonban így intéztük el az ilyesmit. Ezt megúsztad, fiam. Hol voltál? 6-ot beszéltünk meg. Ja, tudom, csak Brunót kerestem. Miért? Mit csinált? Egy hete nem láttuk már. Tudod, mi a fura? Nekem nem hiányzott. Be kéne jelentenünk. Emlékszel, folyton a kukás melóról beszélt. Lehet, hogy ott van. Kukás suliban. Hé, Jamie. Mondtam, a Pite gyár egy nagy csajpiac. Jó, ha nem segítetek, egyedül fogom megkeresni. Ez az enyém? Szia, cica. Hello. Mi lenne, ha félrevonulnánk valahova? Van saját kéród? Igen. Mondjuk, Spike. Sima ügyed van. Nem az esetem. Bármire képes. A létező legjobb típus. Szerintem fontos, hogy tiszteld a másikat. De ezek dupladés csöcsök. Ki ne tisztelni? Nem érdekel, mert van egy csaj. Juliana. Banános Juliana. Zsír, megdugtad? Azt nem mondom meg. Szóval nem. Mondd neki, hogy rá recskázol. Imádják az ilyesmit. Nagyon tökös. Egy ilyen csajnál bezavarni a lompost. Ja. És akkor most együtt jártak? Igen. Nem, lehet. Nem tudom, elég bonyolult. Igen, nem lehet. Nem tudom, elég bonyolult. Nálad mindig minden ilyen bonyolult.
Rajta kapott, hogy bámultam, mikor öltözött. És azt hiszi, hogy fallikus jelképet rajzoltam az ajtajára. De hát ez tényleg elég bonyolult. Mennyit kell még menni? Semennyit, jó? Itt van. Nem áll. Van olyan gyümölcs, amiből nem csinálnak pitét? Dinnye. Dinnyes pitét még nem láttam. Ismerd be. Hétfőn még nem is sejtetted, hogy hétvégére egy ilyen csődörre jössz össze, mi? Ja. Tudom, hogy mit gondolsz. Azt nem hiszem. Azon gondolkodsz, hogy leviszel a partra, és hogy leveszed a bugyimat. Én... Nem fog megtörténni. Aha. Jó. Mert nincs rajtam bugyi. Kíváncsi lettél, igaz? Te kis mocsok. Nyilvános helyen isztok? Remélem többek vagytok 18-nál. 18 minél? No csak egy nagy szájú. Biztos egy kis dorgálásra hajt. Miért? Mit ajánl? A nyilvános helyen mentális beteget találunk, akinek sürgős segítségre van szüksége. Az illetőt azon nyomban bevihetjük, erőszakkal is. Értem. Hé, ti ketten állj! A jövő héten valami puccos helyre viszel majd, vagy bemártalak. Esküdj! Szia, apu! Szia, kicsim! Hova viszed a lányomat? Sehova. Szállj be a kocsiba. Sokat csajozol. A másikkal mi lett? Megvolt, amit akartál, és ejtetted, há? És most le akarsz csapni egy másikra? Nem az, amit gondol. Olvasol az elmémben? Honnan tudod, hogy mit gondolok? Ha megtudom, hogy egy ujjal is hozzáértél a lányomhoz, ezt feldugom a seggedbe. Lekerült a jel? Mi? Becsúszott a dákod. Nézze, semmi köze hozzá, hogy mikor vesztem el a szüzességemet. Scusi. Jó, csak igyekezz, hogy elveszítsd, mielőtt telihold lesz. Juliánát hívtad, hagyj üzenetet. Szia, Jamie vagyok. Szeretnék beszélni veled. Lehet, hogy mérges vagy, mert azt hiszed, hogy kukkoltalak, mikor meztelen voltál. Megmagyarázom. Léci, hívd fel. Szia, hova tűntél?
Spike, ez mi? Mire gondolsz? Tudod, hogy mire? Ez meg mi? Sajnálom, a toll miatt van jó érzés. Diapatika. Igen. Nem kellett volna az ablakon kukkolnod. Miért nem jöttél be? Gyere. Megmagyarázhatom? Nem tudom. Meg tudod? Ja, totál őrültségnek hangzik, de van az a fura arc a panzióban, a debil, az a mosógép szemű. Ne röhög ki, de azt hiszi vérfarkas vadász. Mi? Igen, ott volt a faháznál, ő festette azt az izét az ajtódra. Tudom, láttam. Szóval tudtad, hogy nem én? Ja, csak szivattalak. Várj. Vérfarkas vadász? Igen. Ez komoly. Gondolom azt hiszi, hogy te... Nem hittem, hogy látlak még valaha. Azt hiszed, hogy én... Hogy mi? Hogy... Na, tudtad, mi történt? Miért nem hívtál vissza? Figyelj, Jamie, nagyon szeretek veled lenni, csak a munkám mellett nem jut idő egy rendes kapcsolatra. És egy rendetlenre? Oké, jobb, ha tudod, hogy ebből soha nem lehetne semmi komoly. Te meg folyton az anyádra vigyázol, szóval... Nem, már nem, úgy döntöttem, Én folyton utazom. Mennem kell. Miért kell elmenned? Meló van a munkám. Mikor jössz vissza? Szombaton. Jó, akkor viszlát jövő szombaton. A mólónál. Rendben? 5-kor. Szombaton már lesz. Mi a gond? Szerinte nem működhet. Cukkol, azért mondja. Igen, nekem is sok csaj mondja. A zöldtánc kapcsolati verziója meglengeti a bimbórojtokat az orrod előtt, hogy tuti felhúzzon. Hogy tüzesebb legyél. Nem, szerintem ennél... Bonyolultabb. Koton nélkül csinálja. Képesek vagytok úgy gondolni egy lányra, hogy ne a szex legyen a fontos? Ha már zoknit húzol, legyen ízesített. A nők szeretik az ilyen újításokat, Jamie. Ez tény. Épp 1 hónap van az eltűnésük közt. És most ő, Bruno Willis. A nővére ezt a képet találta, szóval... A mintát keresem, érti? Mire utalhat? Arra utal, hogy vége a tanévnek, és a több száz tinédzserből
3 úgy döntött, hogy azon a városon kívül is van élet, ahol pitét gyártanak. Muszáj kivizsgálnunk. Londonban napi 3 eltűnés volt. Szerinted kivizsgáltuk őket? Igen? Nem. Nem. Szerinted miért? Miért? Mert amint megtetted, előkerültek. Véget ért a hisztiroham, megjöttek a nyaralásból, kijózanodtak. Sokat kell még tanulnod. Anya, reggel takarítottam. Na, erre most mit mondasz? Hagyjál. Szedd már össze magad. Oké. Na hát, épp magáért indultam. Megnézni a fürdőben a zuhanyfejet. Nem akkora a nyomás, mint szeretném. Tényleg? Atyaisten, el akarsz menni? Telihold éjszakáján? Elment az eszed? Vagy már nem vagy Virgo intacta? Tudja, mit gondolok? Azt, hogy maga egy vén perverz, aki fiatal lányokat kukkol. Ugye nem vele találkozol? Lehetek őszinte veled? Mint férfi, a férfival. Minél kanosabb vagy, annál finomabb vagy. Hívom az ifjúságvédelmet. A hormonok miatt azt érzik, erre hajt a lány, hogy felhúzzon. Míg ki nem csattansz, aztán... Megharaptam a nyelvem. Nagy beszélben vagy, fiam! Tudom, hogy szerinted nem menne, de az első lány vagy, akivel önmagam vagyok. Őszinte lehetek. Hát, egy kapcsolat alapja az őszinteség. Meg a királyszex. Jamie, nekem... Ne. Mi baj? Nem volt jó? De nagyon jó. Nagyon élveztem, csak ez... Elhallgatsz valamit? Igen, így van. Nem vagyok átlagos lány. Én... Mit akarsz, Ribant? Dobd a pofádat! Alicia, mit művelsz? Rondink volt, megígérte. Mi? Egy hete a parton. Mikor annyira be akartál jutni a Bermuda háromszögembe. Tudtam, az enyém, Ribi! Alicia, ezt most ne! Ide figyelj! Ha megpróbálod rátenni a mocskos mancsodat, visszapofozlak Yankee falvára. Lotyó! Alicia, kérlek, ne! Reynoldsban nem szokás mások vőlegényével közösülni. A mennyasszonyod? Képzeld, Ribi! Megmagyarázom! Giuliana, ne! Hagyd békén! Miért hajtasz hamburgerre, mikor pitét is kaphatsz? Alicia, figyelj, ez Nincs nem... több duma.
Vár a vaginám. Oh. Baromi nedves vagyok. Es nekem az erdőben. Vagy ott a sátorban. Nem! Tudod, hogy mitől izgulok fel? Ha elkaphatnak, amikor csináljuk. A főutcán dönts meg a kukáknál. Figyelj, nem megy. Jaj, csak nem farbányász vagy. Nem, csak ez nekem nem megy. Házas vagy? Igen. Igen, házas vagyok. Értem. Ha van valami, amit utálok, az, ha egy nős férfi... Nem. A hivatásom a társam. Tudod, papnak készülök. Ja, szüzességi fogadalmat tettem. Orálisan se lehet? Nagyon komolyan veszem. Nem a mennyasszonyom! Fontosabb dolgom is van, mint a kanos kamaszok nyavajái. Giuliana, kérlek! Hagyj békén, menj haza anyucihoz a panzióba. Szerelmes vagyok beléd! Hát akkor itt az ideje, hogy kiszeres belőlem. A múltkor mondani akartál valamit. Hagyjuk, jó? Nem váltottál ruhát. Hol jártál? Neked ahhoz semmi között nincs. Kifelé! Tűnés! Húzz el! És ugye tudod, hogy miért nem érdekled most már? Meglátott egy másik lánnyal. A Dundival. A Bögyöskével, és azt hiszi, hogy már nem vagy szűz. De még az vagy, nem? Igen. Szóval... térképek, azt mondod? Most már hiszel nekem? Tényleg úgy véli, Giuliana? 3 hónapja láttam egy faluban, Magyarországon. Pörbölyön, igen. Fenn van a blogján. Aznap éjjel eltűnt 2 fiatal a sulidiszkó után. És most itt van. Ő a fenevad fiam. El kell pusztítani. Gondold végig, Kev. Gary eltűnt a buliból, aztán Bruno, és mindketten teliholdkor. Oké, még egyszer, ez a mi is tudós, sámán, vagy egyszerűen kretén, a hotelban azt hiszi, hogy felzabálta őket egy vérfarkas. Hát, ha megnézed a bizonyítékokat, összeáll. És ez a vérfarkas teljesen véletlenül az a csaj, akibe belezúgtál. Anyám, mennyi az esélye? Épp ez a riasztó benne. Csak szűzekre támad. De akkor mi a gond? Téged nem bánt? Igen, de szólni kell Spike-nak, hogy maradjon otthon. Telihold van. Nem árt, te tényleg ennyire hülye vagy? Hé, cica-mica, nem ismerjük egymást? De... Jól nézel ki. Figyú, mindannyiunkat ejtett már dögös csaj. Vald be, kirúgod. Itt nem ez a lényeg. Figyú, a fájó szív egyetlen gyógyszere az, ha kikeféled a dolgot. Mindig ezt mondom. Azt hiszem, hogy te meg én egészen mások vagyunk. Szeva, tesó.
Megvan. Nézd, felvettem, ahogy arra ment. Nézd. Várj egy kicsit, visszatekerem. Itt van. Itt van, nézd. Ott, az én vagyok. A fene. Hogy történhetett? Biztos fordítva volt. Nem számít. Mindent láttam. A saját szememmel. Egy likantróp. Otthon kéne lenned, nem? Biztonságban? Gondolom még nem. Hát, ez komoly dolog, fiam. A te helyedben mindent megtennék, hogy ezen még holnap este előtt változtassak. Mert téged akar. Nem hagyja a zsákmányt, nem engedi. Maga állandóan ezzel jön nekem, de ez nem olyan egyszerű, ahogy azt ezek a mai fiatalok. Az én időmben olyanok voltunk, mint a nyulak. Emlékszem egy éjszakára. Az volt az első hármasom. Erős gyerek voltam még. A tököm akkora, mint egy dinnye, és... Remek, köszönöm. Kösz az érzékletes leírást. Megették. Isten nyugosztalja. Lehet, hogy van időd. Mire? Hogy zsákolj, te tökfej. 24 órád van, hogy bemárst a répád. Indulás! Jamie vagyok. A zuhany miatt. Akarja, hogy megnézzem önnek? Szia, cica. Mi a pálya? Figyelj, nem kérsz egy kolbászos szendvicset? Kolbász, szendvics. Laza, kényelmes kis dugás. Ez az. Képzeld, farcsontunk a farok csonka maradványa. Kérsz egy egészet is? Mit szólsz egy farokhoz? Hello, Szívi! Üdv. Szívesen meghívnálak egy italra. Egy vodka tonik lesz. Kösz. Lehet, rámenősen hangzik, de szerintem te vagy itt a legszebb lány. Jaj, igazán kedves vagy. Ré, ez a fiú azt mondta, én vagyok itt a legszebb. Virítsd a suskát. Mi? A lóvét, barom. Jó. Van szoba? Nincs. A szoba mennyi lesz? Ebben minden benne van, ugye? Ó, mindent akarsz. Itt várj. Most hova mész? A szobát intézni. Honnan tudjam, hogy visszajössz? Nem tudod.
hülyeség. Alicia? Jaj, de jó, hogy látlak. Arra gondoltam, tök jó lenne, ha te meg én együtt járnánk. Úgy tudtam, hogy szent lettél. Annak vége. Tudod, arra gondoltam, ha van kedved hozzá, akkor esetleg dughatnánk. Ja, de rám menős vagy. Késő. Eljegyeztek, ez Danny. Derek. Vége. Mi? Mert rám tapadsz. Akkor vetközz. Jó, oké. Nem rossz. Kösz. Élvezed, igaz? Nem, mit szólnál, ha... Mi van veled? Osborne! Mit keresel itt? Azért a rendőri, akivel apa dolgozik. A franc! Menj, bújj el! Ha az apám megtudja, én... Alicia! Te vagy az? Hello! Napoztam, és biztos elaludtam. Még megfázol. Igen. Gyere, hazaviszlek. Jó. Oké. Az nem a tied? De... Jó. Menjünk. Osborne? Osborne? Gyere, Osborne! Jó, gyere. Basszus, Bruno, a frászt hoztad rám! Hol voltál? Amsterdamban. Szóval tényleg elmentél. Meguntam, hogy mindenki azzal szivat, hogy még szűz vagyok. Úgy döntöttem, hogy teszek ellene. Ha látnád a vörös lámpás negyedet. Egy SMS-t se küldtél. Aggódtunk, érted? Belejtettem a klotyóba a telóm a kompon. Beragadtak a gombok. Szóval pucér vagy? Ja, az vagyok. Hosszú történet. Elég bonyolult. Nem gond, hogyha... Szóval, végre betörted a csikót? Hát, biztos ki fogsz röhögni, de...
csaj, láttam! Ne úgy gondolj rá, mint nőre. Jó. Az öreg Colt. Ezüst golyók. Az egyik a fejébe kell lőni, tudod? Az majd leállítja a lányt. Bocs, vadállat, nem lány. Habár egy csöndes rajtaütés, egy ezüst végű nyillal, talán jobb választás. Jó, tehát Colt megvan. Nos, az íj megvan. Szendvics megvan. Hosszú esténk lehet. Ez azt jelenti, hogy... Mr. Arika, oda bent van. Látogatója jött. Siddharth Arika, letartóztatom. A vád ön ellen Gary Jones elrablása és Bruno Willis eltűnéséről is ki akarjuk kérdezni. Jamie, el ne felejtsd, van az a dolog, amit el kell intézned minél gyorsabban. Megvan, amit kerestél? Nem mozdulj! Sose csináltad még, mi? A fegyver nincs kibiztosítva. Tudom, hogy ki vagy, és hogy mit keresel itt. Hogy vadász vagyok? Ja. Mi? Vérfarkas vadász. Én azt hittem, te... Vérfarkas vagyok? Jó ég, úgy zugtál belém, hogy szörnynek hittél. Ez tényleg szerelem. Az összes rokonom vadász. Adatokat ellenőrzünk, egyeztetjük a holdfázisokat és az eltűnt személyeket. Ha mintát látunk, valaki kivizsgálja. Egy vadász. Menned kell. Miért? Teli hold van és sok a dolgom. A haverod Spike szűz, ugye? Igen. Rohannom kell. Mit fogsz csinálni? Hát, mindent megteszünk, amit tudunk, hogy a lehetséges célpontot lefektessük. De Spike-ot nem lehet dögös randira vinni, anélkül, hogy tudod... Extrém esetben, ha valaki célpontot csinál magából. Az a dolgunk, hogy alkalmazkodjunk. Eddig nem kellett ilyet csinálnom, de őszintén szólva. Ilyen szerencsétleneket, mint ti, még életemben nem láttam. Hogy érted? Biztos azt akarod, hogy kimondjam? Igen. Defloreálnom kell egy szüzet. Mi? Életet mentek. De hát akkor te... Ne gyere ezzel, ez a munkám. Ezért mondtam, hogy nem működne. Jó. Világos. Valakinek előítéletei lettek. Csalódott vagyok. Megbántottál. Megmondtam, hogy nem megy. Nem bírnád a melómat. És ez a meló azt jelenti, hogy le kell feküdned Spike-kal? Ha muszáj. Remélem, jól fizetnek.
Még ki vagy? Figyú, mit szólnál egy kis full behatolós szexhez? Beteges, őszintén szólva. Akkora barom vagy, Jamie! 3 pités csaj vár ránk, akiket meg kéne tömni. Na, hússal. Érted? Vagy gyümölcsel! Állj, ki lesz még ott? Én és Spike. Jó, oké. Tartsd ott, nehogy elmenjen. Jamie! Bemutatnék valakiket, Hazel, jó fejcsaj, és Donna. Ő is csúcs. És ő? Britney! De nem énekel. Melyik csodás ifjú hölgy akarja üdvözölni Jamie-t? Életmentő vagy. Kev szerint dumálni is akarsz. Nem igazán. Azt mondta, hogy győzködni kell majd. Nem kell, dehogy is. Hogy egy kicsit gátlásos vagy. Gyere, Kev! Várj! Úristen! Most olyan szőrös fazon leszek. De a csajok bírják, nem? Némelyik. Vagy gyantáztathatok. A pitagyár úgyis tök gázhely. Különben is úgy végeztem volna, mint az apám. Angolnát halásznék, és folyton piálnék. Lakókocsiban laknál egy nyúllal. Az mobilház. Bocs. Segítened kell rajtam. Bármilyen szimpatikus is ártatlan nyaralókat gyilkolászni, azért van egy határ, érted? Ha meg kell tenni, legalább teted meg. Képes leszel rá, te kis gizda? Te szűz vagy. Kamusztál? Mert nem akartam, hogy csalódj. Nem értem, és mi van a nagycsöcsű bálnával, és hogy is hívják Juliánával? Bonyolult. Ó, nem hát, ide figyelj, ígérd meg. Esküdj meg, hogy elmész a városból. Jó, menj el, húzz el, és töltsd meg egy csomó csajt. Mert ha nem, akkor megeszlek. Nem hittem, hogy ilyet mondok majd. Csináld.
Nem megy! Még egyszer megkérdezem, honnan szerzett rendőrségi bilincset? Mondtam már, az érsek úr ajándéka. A fenébe! Ne aggódj, Spike nem volt otthon. Mi bajod van? Kev meghalt. Meg kellett ölnem. Úristen. Nagyon sajnálom. Azt hiszem meglőttem a szörnyet. Hol? A Cricket pavilonnál. Egy újabb brit eufémizmus a herére? Nem. A vállán találtam el. Hát, semmit se ér, ha nem fejbe lövöd. Visszajön. Az nagy baj, igaz? Nem eshet bajod, szüzet keres. Hát azt hiszem, hogy elmondhatom akár most is. Elképzelhető, hogy azok közé tartozom, akiket keres. Igazából én még szűz vagyok. Mi bajotok van? Nem baj, ha az ember szűz. Igaz. Tény, csak megleptél. Jól van, akkor szexelnünk kell. Jamie, ez csak szex. Nem kell így megijedni. Úgy érzem, hogy nincs kedvem hozzá. Most öltem meg a haveromat. Nyugodj meg, ő is ezt akarná. Gyorsan le kell zavarnunk. Nekem ez tuti nem lesz probléma. I held a lover once and I was his, and we walked along the river in the sun, but he's a lonely man, so this was done. The only place we had to meet is night, while the sun he sleeps in shadows we can hide. On the mountainside we'd spend our time together, but it is gone when morning Mindjárt jövök. Hagyd ezt a fiút, te démon! Mi? Nem, ő oké. Menjen innen! Minden rendben, Sid. Emiatt van rossz híre a vadászoknak. Ő is vadász. Aha, ez a legősibb trükkjük. Tényleg? Hogy hihetsz neki? Hogy hihetsz neki azok után, amiket mondtam? Ki vagyok! A fene, szökésben vagyok. De az a helyzet, hogy hiszek neki. Nem ő a szörny. 10 másodpercük van, hogy kijöjjenek, aztán bemegyünk. Kezet a tarkóra! Megfordulni! Megfordulni! Jöhet a londoni meló, köszike? Erősítést kérek. 3 fogoly, Pine Lodge, Barnemy erdő, vége? Jó, már is küldjük. Le vannak tartóztatva.
Jogukban áll hallgatni, és bármi, amit mondanak... Ez a nő volt az, aki megölte azokat a fiúkat. Hé! Fogják már be végre! Bocsánat. Megfordulni! Jó ég. Hoppá. Biztos úr... Azt mondtam, fogd be! Hozd a pisztolyt! Nem félek tőled! Oh. Hozok segítséget. Nem kell. Már végem. Félreismertem a lányt. Sok mindenben tévedtem. Azt hiszem, ideje itt hagyni a szakmát. Figyelj, fiam. Adok egy tanácsot. Ezt egy bölcs öreg vadász mondta nekem. Mindig tedd el a gumigyűrűt. Megfertőzött. Meg kell, hogy ölj. Rajta. És most álljatok fel! Esküdjetek meg a mindenható előtt, hogy nem hagyjátok elveszni ártatlanságotok, míg nem léptek a házasság szentségébe. Tudják már, mit kérnek? Éhes vagy? Mint a farkas. Csak 2 kávét kérünk. Magyar hangok. Jakab Márk, Bogdányi Titanilla, Gacsal Ádám, Háda János, Berkes Bence, Köves Dóra, Szalai Csongor, Kossuth Gábor, Forgács Gábor, Molnár Ilona, Király Adrián, Sipos Eszter, Péter Richárd, Gulás Fanni, Csuha Bori, Román Judit, Straub Martin, Orosz Anna,
Kiskovács Luca, Habermann Lívia, Margócs Viktória, Csúz Lívia, Stern Dániel, Seres Dániel. Magyar szöveg Illés Judit, hangmérnök Fék György, vágó Simkóné Varga Erzsébet, gyártásvezető Kincses Tamás, szinkronrendező Háber Andrea. A szinkront az HBO megbízásából a Mafilm Audio Kft. Készítette. But I know that nothing there will be the same again.